Egyszer volt, hol nem volt, még az óperenciás tengeren is túl, hol a kurtafarkú malac is félrekúr. Volt egyszer egy bányász, ki nem csak orrát túrta, a köveket, mint a fát, sokfelé hasíta. E bányásznak volt egy felesége, de szép nagy csöcse volt, végig is ment az egész falu rajta, hanem a férje munkából jövet, egyszer rajta kapta. Mit csinálsz, te asszony? Gumi nélkül mással? Ráadásul Tamással? De nem Tomi volt ám a falu legnagyobb bikája, az bányászunk legeslegjobb barátja, Izmos Feri, kinek mindig más-más asszony veri. Ilyen hibátlan és csodás falu volt ez, Kenderes. A baj csak az volt, hogy átökült rajta. Minden évben eltűnt egy nő, mint Hammer a Balatonba. Ebben az évben főhősünk hűséges asszonykája volt e soron. Megbocsájtó férje csak így szólt: még megiszom maradék borom, s megkereslek, szerető asszonyom. Elindult hát legjobb barátjával, Ferivel a hosszú útra, de legelsőként a legfontosabb megálló volt a kocsma. Ott jól bebaszva, elmélkedve az életen, rájöttek, hogy hülyék elmélkedni az életen. Ivás közben találkoztak a falu mágusával, ki nem járt soha mással, csak varázsló botjával. Ez szűz mágus elmesélte nékik a legendát, miszerint az elrabolt nők a pokolban égnek, s az ördögöt cirázzák. A két legény segítséget kért az őszhajú öregtől, kinek volt egy térképe a föld alatti messziségről. Összegyűlt hát a nagy csapat, voltak vagy hányan, mit is beszélek, pontosabban 3-an. Szóval útra kelt hát e 3 farok. Útjuk során átkeltek tűzön, vízen, árkon, bokron át, semmi sem volt számukra akadály. A nagy út után elértek hát céljukhoz, a pokol kapuja, egyenes út a halálhoz. Némi tétovázás után, de átléptek a kapun, rögtön az ördög fogadta őket, ki mint csecsemőt szoptatta a nőket. Mit akartok ti itt, kispöcsű legények? Kérdezte az ördög. Mi nem vagyunk mások, mint nagyfarkú vitézek. Ó, hát valóban? Mit keres akkor itt 80 éves szűz? Én az vagyok, ki egyetlen varázsigével farkadra masnit tűz. Hát, akkor ezt újra, jó? Mit kerestek itt ti legények? A nőmért jöttem, ha nem adod, megöllek. Tudd meg, én egyik alul piercingelt photoshopolt profilképpel rendelkező Facebook kocka ribancom sem adom. Ha nem adod hát a legnagy csöcsűbb asszonyom, akkor készülj a halálra. Hát asszonyod az, ki annyira széthasznált, hogy vörös rudam se kívánja? Ha ő az én mondom, vidd innen a picsába. Köszönöm nagy lelkűséged és szép szavaid, te gonosz ördög. E záró mondattal el is hagyta a poklot ribanccal bővült csapat. Ez volt ám a sikerteljes, mézédes pillanat. Bár a boldogságnak volt egy kis ára, az öreg kimúlt, szüzen halt meg szegény pára. Eltemették gyorsan, mágushoz illően, dobtak rá földet, és lehugyálták mindketten. Nemes cselekedet után visszatértek falujukba, hol hősként fogadták őket, hiszen túlélték a poklot e nagyszerű vitézek. De ez mit sem változtatott a falu életén, továbbra is Feri volt bikája, bár ezentúl, mint ahogyan a triciklivel szokás, 3-asban csinálta. A bányász és a felesége pedig boldogan éltek, míg meg nem bokrosodott a lovuk, és bele nem vitte őket egy szakadékba, ahol rettentő fájdalmas kínok között elvitte őket a mentő, és a kórházban meghallották Christopher legújabb számát, az épp egy utcán áthaladó ufóból. Rózsaszínű bologatja, feszül a segge. Legközelebb férfi ruha, botba kéne menne. Ez egy lábszaga, szúrós, pedig fürdök minden ketten. Ne is rám, ne kopogj, mert még gyorsan kikák. És így 1 másodperc töredéképpen a sok hatás mellett brutális halláskárosulást szenvedve szörnyet haltak. A rájuk zuhanó láva által. Nope. No.